stresszoldó, elalvás segítő légzéssel. És hogyha most kényelmesen elhelyezkedtél, nyújtsd ki a lábaidat, ne tegyél a fejed alá most semmit, ne akadályozzuk a légzés útját. Takarózz be, és hagyd, hogy a lábaid szépen kinyújtva szétessenek, és finoman pihenjenek a bokák. Fordítsd a tenyeredet felfelé, az ég irányába. Az egész testtartásod legyen most kényelmes és nyugodt. Egy progresszív relaxációval szépen lentről fölfelé átmegyünk most a testrészeinken, hogy teljesen ellazuljunk, mielőtt a légzésünkre vonnánk a figyelmünket. Feszítsd meg a lábfejedet, a lábujjaidat, szorítsd össze, amennyire csak tudod őket, egy belégzéssel, majd egy könnyű kilégzéssel szépen lazítsd el, és hagyd őket újra szétesni, megpihenni a talajon. Feszítsd meg a lábszáradat, a térdedet, ha tudod, az egész lábadat. Feszülnek a combizmok, a térd, a lábszár végig, egy belégzésen keresztül. Még egy kicsit jobban, és kilégzés. Engedd el, lazítsd el a lábaidat. Ismételjük ezt most még egyszer. Vedd hozzá a lábfejedet is, ahogyan az előbb, kössük össze a kettőt. Feszítsd meg belégzésre, a lábfejettől a csípődig az egész területet. Feszül a térd, a bokák, a lábujjak, a comb. És a légzésed tetején kezd el elengedni egy nagy kilégzéssel. Vidd följebb a figyelmedet, és most feszítsd meg a fenekedet, a csípő körüli izmokat, a medencét, amennyire csak tudod. Húzd össze, és feszítsd a gátadat, kezd el fölfelé húzni, képzeletben feszítsd meg hozzá a farizmokat erősen, amennyire csak tudod, még erősebben, még erősebben, még erősebben, és kilégzés. Egy sóhajtás kíséretében engedd el, és hagyd, hogy puhán megpihenjen a matracon. A következő belégzéseddel most vidd a figyelmedet a kezeidre. A belégzés során kezd el ökölbe szorítani a kézfejedet, szorítsd bele, szinte préseld bele a körmeidet a tenyeredbe, feszüljön a csukló, feszül az alkar, a könnyék, végig a vállig egészen, ahogy csak tudod, tiszta erődből, szorítsd még egy kicsit, szorítsd, és elengedés egy kilégzésre, és ellazulnak a karok is. Következő belégzéssel feszítsd meg a felső testedet a karoddal együtt, amennyire csak tudod. Szorítsd hozzá a karjaidat a felső testhez, megfeszít a rekeszizom, feszítsd meg a mellizmokat, a vállakat, préseld hozzá a karokat a felső testhez, szorítsd meg egyre jobban, még egy kicsit jobban, és kilégzésre lazítsd el újra ezt a területet. Újra lent
lentről kezdjük a szorítást, a lábujjaktól. A következő belégzésedre kezd el lentről a lábujjaktól megfeszíteni a testedet egészen a nyakadig. Szorítsd össze a kézfejeket, ökölbe szorulnak az ujjak, feszül a rekeszizom, feszül a fenék, szorítsd meg a térdedet, a lábadat, a combodat, a mellkasodat, a válladat, és még egy erősebb szorítás, még egy kicsi levegő. És amikor már nem bírod tovább a feszítést, akkor engedd el. Egy nagy sóhaj kíséretében. Engedd, hogy ellazuljon a tested. Megpihenjen most. Vidd a figyelmed most az arcodra, a fejedre, és a következő belégzéseddel kezd el összeszorítani az arcod izmait. Szorítsd össze a szemöldöködet, a szádat, préseld össze a fogaidat, összeszorulnak az ajkak, szorítsd az arcod összes izmát, amennyire csak bírod, szorítsd, és egy kilégzéssel lazítsd el most az arcodat is. Megpihen szépen a szemöldök, puha a száj, pihennek az állkapcsok. Engedd el a fogak szorítását, legyen laza a nyelv a szádban. Megpihen a hajas fejbőr, és ellazul a nyak. Egy utolsó teljes szorítás lesz most végig a testünkön keresztül. Készülj rá, hogy a következő belégzéseddel lentről egészen a lábujjaitól fölfelé a fejed tetejéig az egész testedet szorítsd össze, amennyire csak lehet. Kezd el a belégzést, belégzés, megfeszít a lábúj, feszül a lábszár, a térd, a comb, szorít a fenék, a hasizom, a csípő összes izma, a mellkas. Présed neki a karokat a testednek, szorítsd ökölbe a kezedet, szorítsd a körmeidet, szinte belevésd a tenyeredbe, feszül a nyak, húzd föl a vállaidat, szorítsd össze az állkapcsodat, a fogadat, a nyelvedet, a szemöldöködet, a szemeidet, minden megfeszül, és amikor már az egész tested feszül, akkor egy végső szorítás kíséretében kilégzés, sóhajtás és szépen elengedés. Figyeld most meg ezt az ellazult állapotot. Milyen érzés most a bőrödben lenni? Milyen most a tested? Hogy itt is, mint az élet minden területén, az ellentétek játéka játszik. És ez a teljes ellazulást a teljes megfeszítés mellett tudjuk igazán megtapasztalni és értékelni. Vidd a figyelmedet az orrod hegyére. Érezd meg ezt a kis hűvösséget itt az orrod elején, ahol beáramlik a levegő minden egyes belégzésnél. Kezd el felhangosítani ezt a légzést. Lazán fekszenek a tenyerek fölfelé, a lábak szétesve, és hangosítod a légzésedet.
Nem kell gyorsan lélegezni, de legyen intenzív a légzésed. Az orrodon keresztül, a hasadba lélegezve, minden egyes belégzéssel egyre erősebb a légzésed. Nyugodtan sóhajthatsz, hogyha jól esik. Még néhány levegőt veszünk így. Most pedig figyelj a hasadra. Kezd el figyelni, ahogy emelkedik és süllyed. Nem kell tágítani, nem kell rákoncentrálni, csak figyeld, ahogy emelkedik és süllyed, és csak ettől az apró figyeléstől, hogy ide nézel most, ide tekintesz most, már is egy kicsit hatékonyabbá válik a hasi légzésed. Teljesen ellazult a tested, nincsen feszültség már sehol. Lazák az izmok, puhán fekszik a nyelved a szádban. Pihen minden, csak te vagy és a légzésed. Kezd ezt a hasi légzést egy hullámzással varázsolni. A hasadba beérkezik a levegő, majd egy hullámként feljön a mellkasba, és kilégzés. Próbáld megteremteni ezt a hullámot. Belégzés a hason keresztül, húzd fölfele a mellkas irányába, majd lélegezz szépen ki. Ha jól esik, vissza is fordíthatod ezt a hullámot, hogy a kilégzésed is ezt a hullámot kövesse, de ha ez most nehéz, vagy túl bonyolultnak tűnik, akkor csak engedd, hogy a levegő, ami hullámozva beléd került, az csak egy könnyed, szinte sóhajként távozzon belőled. Kilélegezhetsz az orrodon, vagy a szádon keresztül is. Kezd el ezt a hullámzást gyakorolni, és mélyíteni egyre jobban. Folytasd ugyanezt a hullámzást a belégzésnél. A hasba belép a levegő, húzod fel a mellkason keresztül, egészen föl, ide akár a tüdőcsúcsig. És kilégzés. És most elkezdjük igazítani a belégzés és a kilégzés hosszát, hogy szépen kiegészítsék egymást a test relaxáció érdekében. Belégzés 1, 2, 3, 4, és kilégzés 2, 3, 4, 5, 6, 7. Belégzés 2, 3, 4,
kilégzés, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Belégzés 4-re, 2, 3, 4. Kilégzés 7-re, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Belégzés 2, 3, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Számold magadban ezt tovább a saját ritmusod szerint, ami lehet ennél lassabb is egy kicsit, ha úgy esik jól. A lényeg, hogy belégzés 4 számolást, és a kilégzés ugyanolyan tempójú 7 számolás alatt történjen. Figyeld a légzésedet, elengedheted a számolást, hogyha már magától is megy, talán már ráéreztél arra a tempóra, ami a sajátod, ahogyan a belégzés és a kilégzés tempója váltakozik. Nagyjából 2-szer olyan hosszú kilégzéseket végzünk, mint amilyen a belégzés. Ha jól esik, a 7 számolásból csinálhatsz 6-ot vagy 8-at is. Ahogy neked ez most jól esik, a lényeg, hogy legyen hosszabb, mint a belégzésed. Hullámzik a légzés, has, mellkas, kilégzés. Has, mellkas és kilégzés.
számolást. Hagyd, hogy a légzésed visszatérjen a normál ütemébe. Már nem kell irányítanod. Nem kell szabályoznod. Csak koncentrálj egy picit arra az érzésre, amit most létrehoztál magadban. Hogy mi változott azóta, hogy elkezdted ezt a légzést 20 perccel ezelőtt. Milyen most a testedben lenni? Milyen most ott feküdni azon a helyen, ahol most fekszel? Köszönj meg magadnak ezt a gyakorlást, és hogy időt szántál erre. Hiszen a legtöbbször nem még keményebben kell próbálkoznunk, és még nagyobb erővel csinálni valamit, hanem néha csak el kell engednünk azt, ami éppen történik. És venni néhány mély levegőt, hogy aztán a végén máshogy lássuk a dolgokat, egy kicsit más perspektívából. Nagyon köszönöm, hogy velem gyakoroltál ma. Remélem, hogy jól esett. Gyakorold ezt a légzést bármikor, amikor elaludni szeretnél, amikor stresszes vagy fáradt, és kapcsold hozzá a következő jóga órádnál is a relaxációhoz, hogy éppen úgy esik jól. Köszönöm, hogy velem voltál. Köszönöm, hogy ma is megtetted magadért azt, hogy megnézted ezt a videót, és gyakoroltál. Találkozunk jövő héten, ugyanitt.